Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Mi az ő gondolata, hogyan érzi magát, és mit fog tenni? Az első kérdés úgy hangzott, hogy mi az ő gondolata, mi az ő terve, megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Itt a horgony. Jelenti a biztonság érzetét, ahol le tud horgonyozni. Ez a horgony szimbolizálja a munkahelyet is, és ott a munkahelyén vannak hamisságok, ezt jelenti itt ez a ravasz róka. Valaki figyelgeti őt, ártani akar neki, vagy van egy rossz munkahelyi környezet, ahol nem érzi jól magát. És most bepillantunk az ő érzelmi világába. Itt a kígyó jelentheti a gyógyító erőt is, a változásokat, a megújulásokat. Ez kihathat a munkájára, hogy szeretné azt, ha lenne egy munkahelyi változás, és a levél utalhat egy szerződésre is. Ez a kígyó lehet egy nő a háttérben, aki esetleg írt neki, és ez nem volt egy jó hír, hiszen itt a gondolataiban megjelenik a hamisság, amikor ő úgy gondolja, jelenleg ez a nő becsapja őt, vagy ártani akar neki. Ez lehet egy munkahelyi kapcsolat is, hiszen, mint említettem, a horgony, az gyakran szimbolizálja a munkát, a hivatást. Ez a kígyó jelenthet gyógyító erőt is, lehet, hogy ezen a területen dolgozik. És ez a hír, vagy ez a szerződés nem tetszik neki, hiszen látható a háttérben a hamisság. Mit fog tenni irányodba? A gyermek jelentheti a gyermekeket is, de jelenti az ártatlanságot. Ebben a helyzetben ő ártatlan, és ha ő beszámol erről, akkor megbízhatsz a szavaiban. Az is lehet, hogy olyan kis naív volt, mint egy gyermek, és valaki kihasználta őt anyagilag, hiszen a halak jelentik a pénzügyi dolgokat. Probléma a munkahelyen, az anyagiak terén, hamisság a háttérben, valaki becsapta őt. És most megnézzük azt, hogy mi fűz össze benneteket. A szerencse. Itt lesz egy szerencsés fordulat, és a gyermek utalhat egy új kezdetre is. Ami a halakat illeti, az jelenti a pénzügyi dolgokat, de a belső értékeket is, hogy ő értékel téged, és azt is elvárja, hogy te is megbecsüld őt. És akkor itt lesz a közeljövőben már ez a szerencse. És ez volt a három kérdőjeles jóslás. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!